Sziasztok! Megnézzük azt, hogy mit nem mond el az a személy, akire gondoltok, és ez lehet bárki. Mindegy, lehet párkapcsolat, lehet más kapcsolat, még nem tudom, hogy mi fog most kijönni, de az a lényeg, hogy esetleg van valami, amit nem mond el, akkor erre kérdezünk most rá. Akik szoktátok nézni, talán tudjátok, vagy emlékeztek rá, hogy 3 különböző kártyával szoktam ezt csinálni. Mindegyikből 3 lapot kérek, és az alapján nézzük meg, hogy mi az, amiről nem beszél. Eddig mindig nagyon is harmonizáltak egymással a lapok, úgyhogy remélem most is így lesz. És kezdjünk bele! Most az jutott eszembe, mikor hozzákezdtem a videóhoz, hogy szoktatok-e megfelelően földelni magatokat, főleg, hogyha ilyen több szellemi gyakorlatot végeztek. Elképesztően megváltoztatja az ember dolgát. Én nagyon örülök, amikor a kertben tudok reggel dolgozni, és utána olyan jó beleállni ebbe a másfajta munkába, miután a kezemmel a földet úgy rendesen kitakarítottam. Úgyhogy csak ajánlani tudom mindenkinek ezt a földelésnek, ezt a módját, de bármilyen természetközeli dolgot, mert nagyon fontos a kiegyensúlyozottsága a szellemi és az anyagi, tehát a föld maga között. No, akkor megkevertem közben a lapokat, és akkor az első kártyából megnézzük, hogy mi az, amit nem mond el ez a személy, pedig azért elmondhatná. 3-at kérek. Mit nem mond el? És akkor a következő kártya jön, és abból is ugyanez a kérdés, hogy mit nem mond el ez a személy. És az utolsó sorban pedig az el nem mondott szerelmes érzések kártyájából kérünk azt, hogy mit mondana, ha egyáltalán hajlandó lenne beszélni és megszólalni, és de nem csak szerelmes érzésekről van itt szó, hanem sok minden más típusú szövegről is, úgyhogy erre kérünk, hogy mit mondana el szíve szerint ez a személy, amit persze nem tesz. De ha tenné, akkor mit mondana? Na, hát, amint láthatjátok, ez nagyon érdekesre sikerült ismét, mert hogy a legelső lap az az akasztott ember, és a második sorban pedig a középső lap, tehát az egész kirakás központi lapja is az akasztott ember. Vagyis arról nem beszél leginkább, hogy miért van ő most megakadva. Elképzelhető, hogy ő maga sem tudja, de úgy gondolom, hogy valahol mélyen a tudata mélyén érzi. De még ha érzi is, nem akar vele szembenézni, mert nagyon gyakran ebbe a, hát nem mondom, hogy hiba, mert ez nem hiba, az csak címkézés lenne, meg minősítés, hanem ebbe a kútba esünk, mondom így, hogy tehát, hogy meg vagyunk akadva, és nem. És például én határozottan tudom, hogy én most meg vagyok akadva valamit, amit nem akarok elengedni, és már jó ideje próbálok dolgozni magamon, hogy mi az, amivel megakasztom magam, mi az, amiben merev vagyok, amiben rugalmasabbnak kellene lennem, ahol az elengedés kellene.
És bármennyire is jól, vagyis tudom ezt elméletben, most meg vagyok akadva. Hasonlóan ehhez a két akasztott emberhez, tehát nagyon erősen meg vagyok akadva. És önállá itt megjelent a főpapnő lapja is, ami arra is utal, hogy ő is egyfajta befelé fordulással van. Én azt gondolom, hogy ő azt az életszakaszát éli, amikor neki magában kell megkeresni a válaszokat bizonyos kérdésekre. Például, amit az előbb mondtam én nekem is, meg kellene találni, na de hogyan? Pedig időről időre szoktam menni én is így segítőhöz, 1,5-2 havonta, és mert hogy nem boldogulok, és erre valók a külső segítők, hogy ők rávezessenek, vagy olyan mondatot figyeljenek fel, amit én nem figyelek fel, úgyhogy most megint így érlelődik bennem, csak hogy még nem tudom, hogy milyen irányba induljak, meg hol tudnám megtalálni a segítséget, de az is lehet, hogy pontosan magamba kellene nekem is megtalálni a segítséget, mert hogy itt van bent, ahogy neki is a főpapnő, az a belsejében lévő bölcsességre hívja fel a figyelmet, a tudatalattiában meglévő bölcsességre. Nem tudom, hogy megfigyeltétek már azt, hogy nagyon gyakran előfordul olyan, hogy az ember kimond dolgokat, és évek múlva bevillan olyan déjà vu érzéssel, hogy ja, hogy én erről már beszéltem, de akkor egészen más értettem alatta. És én azt gondolom, hogy ez a fajta bölcsesség megnyilvánulása, amit itt a főpapnő mutat, ez a metódus, vagy ez a mód, ez ennek a belső bölcsességünknek a megnyilvánulása. Ezért nagyon fontos, hogy amikor beszélgetünk valakivel, vagy elmélkedünk dolgokon, akkor ami így ösztönösen jön belülről, vagy kimondunk szavakat, akkor azokat úgy jó lenne megjegyezni, mert ott van benne a megoldás. És itt az ő életében is erről van szó. Hát gyanítom, azért nem beszél, hogy mind megy keresztül, mert csak ezt érzékeli, csak a megakadást érzékeli, és azt, hogy ott van benne a válasz, erről fogalma sincsen neki, ezért mondtam el nektek, hogy ezt én így tapasztaltam meg, hogy így működünk, és így például amikor elmegyek külső segítőhöz, és akkor neki is elkezdem mondani a dolgokat, meg vele beszélgetünk, akkor ott hirtelen ráeszmélek, hogy ja, hát erről már beszéltem, de szóval, hogy gyakran ezt figyeltem meg, hogyha valaki idegennek mondjuk el, vagy külső embernek mondjuk el a dolgokat, és kifejezetten figyelemmel, akkor megkapjuk a válaszokat. Ugyanígy akkor itt neki, még itt van a botok apródja. A botok apródja, hát én inkább így gondolnám, hogy egy kapkodó. És itt jelen esetben én ezt érzékelem belőle, hogy ő nagyon zavarja ez a stagnáló állapot, ez a akasztott ember állapot, amiben most van. Nagyon zavarja, hogy nem tudja, hogy most mi van, mit csináljon, merre induljon. Érzékeli magában azt, hogy tenni kéne, csinálni kellene, haladni kellene, de nem tudja, hogy hova, mit és hogyan. És a botok apródja, az pedig arra ösztönzi őt, már ennek az energiája, inkább így mondom, a benne lévő energia, ez az apród energia, meg tüzes energia, a cselekvő, menjünk és csináljuk, hogy elkezd kapkodni. Csinálok ezt is, csinálok azt is, és egyik sem működik valójában, mert itt van a megoldás.
a főpapnőben, tehát a belső bölcsességünkben van a megoldás. És ez az apród energia, ez meg hát inkább úgy mondanám, hogy tévútra tereli őt, vagy nagyon gyakran például ezt az elménknek sokszor így egónak is hívjuk, de ezt annyira ledegradálták ezt a szót, de valójában én értelmezésemben nagyon is fontos az ego, nagyon nélkülözhetetlen, és csak nem tudunk vele bánni, nem tudjuk együttműködésre bírni, és ez a legfontosabb lenne, hogy együttműködésre bírjuk az egót, mert ha nem bírjuk együttműködésre, akkor ezt csinálja, mint itt a botok apródja, hogy kapkodok ide jobbra-balra, és csinálok mindent is, mert érzem a bennem lévő cselekvésre való ösztönzést, hogy menni kéne, csinálni kéne, de nem tudom, hogy merre, ezért mindent is csinálok. Például nekem az egyik ilyen negatív botok apródja megnyilvánulásom, hogy mindent is tanulok egyszerre, párhuzamosan, és akkor időnként így figyelmeztetni kell magamat, hogy jó, akkor állítsunk sorrendet, és akkor haladjunk. És jelen esetben az egónak azt kellene tudnia, hogy együtt működjön ezzel a főpapnővel, aki egyébként nevezhetünk úgy is, mint a felettesénünk, nevezhetünk úgy is, mint az őrangyalunk, de a belső hangnak is, tehát mindegy, hogy minek nevezzük el, ugyanazt jelenti, azt a bölcsességet, ami bennünk van, ami a lélek eszenciánk, aki az egész életünket, hát nem azt mondom, hogy irányítja, de ott van, tehát ő mindent tud róla. A múltunkról, a jövőnkről és a jelenünkről, és ő az, akire kellene hallgatni, ő az, aki időnként megsúgja, hogy mit kell csinálnunk, akire gyakran nem hallgatunk, tehát ő rá kellene neki is hallgatnia. És ha így lenne, ha hallgatna rá, akkor lehetne ő például egy ilyen uralkodó női minőségben, és ez nem csak nőre vonatkozhat, hanem férfira is, mert az uralkodó nő legfőbb jellegzetessége az, hogy ő képes bármiből bőséget teremteni, és képes mindent a helyén kezelni, pillanatok alatt rendet rakni a rendetlenségben, felismerni a hiányzó darabokat, összefüggéseket. Tehát, hogyha ezt a kapkodást egy lecsillapodásra használnánk fel, akkor ez az uralkodói minőség is a rendelkezésünkre állna, ha meghallgatnánk a belső hangot. Persze nagyon nehéz úgy hallgatni a belső hangot, hogyha rengeteg opció és rengeteg lehetőség van előttünk, és szebbnél szebb ajánlatokkal kínál meg bennünket az élet, vagy rosszabbnál rosszabb ajánlatokkal, ez is lehetséges, meg az is. Minden esetre nehezen tudjuk, vagy egyáltalán nem tudjuk kiválasztani, mint ahogy itt is mondtam. Tehát nem tudjuk kiválasztani azt, hogy melyikkel foglalkozunk, hogy melyik az a terület, amelyik most éppen a figyelmünket követelné, és ez is fontos lenne ahhoz, hogy itt ezt a háromszöget, ezt itt meg tudjuk valósítani. Gyakran az is problémát jelent az ego és a bölcsességünk együttműködésében, hogy túlságosan is erősek bennünk a vágyak és az álmok, amit itt a Kejhek hetese jelez. Ez az álmok és illúziók. Túl erősen akarunk valamit. Az álmok és a vágyak alapvetően nem olyan nagy probléma,
de van, amikor igen. Tehát amikor az akaratunkkal akarjuk azt a vágyat, ugyanakkor pedig nincs összhangban ezzel a belső érzéssel, nincs mögötte ott az érzelmi támogatás. Hát aki hallott már a vonzás törvényéről, az tudja, hogy az egyenlő a manifestációval, vagy a teremtéssel, ahogyan máshol másképpen nevezik, de annak nélkülözhetetlen eleme az, hogy át tudjuk érezni, át tudjuk élni azt az állapotot, mintha már megtörtént volna. Tehát akkor tudunk teremteni, akkor tudunk létrehozni, megvalósítani álmainkat, vágyainkat, hogyha képesek vagyunk magunkban azt a látszatot kelteni, mintha már a miénk volna. Angolban van egy olyan mondás, hogy csinálj úgy, minthogyha már meg lenne, és akkor meg is van. Tehát, hogy előbb csinálj úgy, minthogyha már ott lenne kinn a piros Tesla a ház előtt, de most még éppen nem akarok beleülni, mert ma úgy döntöttem, hogy gyalog megyek. És ezt hidd el. Ez egy példa, de ez egy nagyon extrém példa, de ez azt hiszem talán jól szemlélteti, hogy hogyan. És akkor egy idő után ott lesz a Tesla. Ez konkrétan nekem megtörtént, nem Teslával, hanem még a 90-es években a vadonatúj Opel Vectrával, amit még akkor csak német adók voltak, magyar csatornák még nem volt, csak az M1, nem 2. És a német adókon láttam a 91-2-3-ban a kék Opel Vectrát, és a gyerekkel ültünk a tévé előtt, és mondtam, hogy na olyan lesz, és akkor vadonatúj. És lett, és nagyon hamar. Tehát, hogy ez csak ezen múlik. És itt ez lenne a lényeg, hogy ne az ábrándokba meneküljünk, és ne a kapkodásba, hanem engedjük meg, hogy az egónk háttérbe szoruljon, és a főpapnői bölcsességünk az működjön. Tehát ezt is engedjük meg, hogy szelektáljunk a vágyaink és az álmaink terén, és ne akarjunk mindent. Itt van most 7 kehely, és vagy például elmegyünk a fagyizóba, ahol van 30 féle fagylalt, és akkor a bőségzavarában nem tudjuk melyiket válasszuk, de ott is kell egy döntést hozni, mert hát mind a 30-at meg sem bírnánk enni, tehát ott is azt a döntést hozzuk, hogy 2 vagy 3 választunk belőle, és akkor azt jó ízűen megesszük és örömmel, és itt is ez a lényeg, hogy ez lenne a célszerű neki is, meg nekünk is. De úgy látom, hogy ő még ebbe is bele van veszve, és ez az, ami most az ő legnagyobb problémája, ami jött, hogy kapkod fűhöz, fához, szalad a vargához, fűz, fa, hegyen lakó, varjú, varga, párhoz, most ez a kis versike jutott eszembe. A cínege cipője, amikor mindent is akar az ember. Érdekes dolgok jönnek így menet közben. Szóval valahogy lehet, hogy ilyen opciók is vannak neki, amelyekről tud, és arról is, amelyekről meg nem tud, mert szeretne ő felkészülni néhány dologra, néhány opcióra, de valójában nem tudja, hogy hogyan, a másikra pedig még csak nem is akarnak készülni. Na, szóval azt látom, hogy ez a személy, akire gondoltatok, azt nem mondja el nektek, hogy valójában tanácstalan, és fogalma sincs, hogy mit csináljon. És alapvetően ez a mondat az egésznek a lényege, de valójában ahhoz volt egy komment, és akkor elmondom azt is, hogy volt egy komment, hogy nem sok mindent tud kezdeni azzal, hogy
elmondom, hogy ő mit érez, mert ő neki az a személy kell. Márpedig a lényeg itt van, legalábbis az én vetéseimben, hogy érezzük át, hogy a másik ember mit él meg, mert az bennünk is ott van. És például én azért mondom el ezeket a dolgokat, mert hogy egy csomó mindent, ez mind a saját tapasztalatom, és biztos vagyok benne, hogy rajtam kívül számtalan ember van, aki hasonló problémákkal küzd meg, és én ezeket már hát úgymond megoldottam, vagy legalábbis itt vagyok. és nagyon jól érzem magamat, és minden betegség és minden elmúlt, és úgy érzem jól magamat, és ezért csinálom ezt, hogy van remény is, és ez az egyetlen, ami segített nekem, hogy képes voltam a belső bölcsességhez csatlakozni. Hát ez mondjuk ilyen nagyképű, de azt hiszem, hogy inkább az imán keresztül, hogy segítettek, hogy rátaláljak a belső bölcsességre, és rátaláljak arra, hogy ott válaszokat találjak. És ezért érdemes megnézni, hogy mi van a másik személyben, mert hogy akkor az útmutatót adhat, hogy hol keressük magunkban a válaszokat, milyen válaszokat keressünk, és az hogyan fog nekünk segíteni. Na, de akkor most tovább is megyünk, megnézzük azt, hogy mi az, amit elmondana, ha elmondana. Az első lapon arról beszél, hogy érezd jól magad, kedves, nincsen semmi gond, minden a legnagyobb rendben, és haladjunk előre. Nagyjából erről szól ez az első üzenet, vagyis, hogy próbálja elrejteni azokat a dolgokat, amivel nem boldogul. A kilátástalanságot próbálja ezek a mondatok mögé rejteni. Jó, és akkor megnézzük a másodikat. A második azt mondja, hogy ez egy egészségtelen megszállottság, de nem tud ellene mit tenni. Lehetséges, hogy arról beszél, hogy nem tudja neked elmondani, mert szégyelli esetleg az, hogy nem látja a kiutat, hogy nem tudja, hogy mihez kezdjen, és ez egyfajta tisztában van vele, hogy ez nem egy egészséges megközelítés, de egyelőre nem képes többre, egyelőre csak ezzel ezt tudja produkálni. Na és akkor megnézzük a harmadikat, hogy az mit akar. A harmadik szerint itt az idő arra, hogy ebből a sötétségből kimeneküljön, mármint ő. Szóval azt azért így a végére elmondaná, hogy eddig itt az első kettőben úgy próbált így hímölni, hámolni, és akkor a végére azért elmondaná, hogy hát eltévedt, és nem találja a kivezető utat, de már szeretne megszabadulni ettől a jelenlegi helyzettől. Úgyhogy úgy látom, megint összhangban voltak a kártyák, nagyon jól leírták azt, hogy milyen megakadt helyzetben van, és azt is, hogy mi lenne a megoldás, a belső bölcsesség, és azzal vezetni őt a bőséghez. És ez mindegy, hogy most te férfi vagy női néző vagy, a lényeg az, hogy ő ebben az állapotban van, és ő neki ilyen problémákkal kell megküzdenie. Ezek a problémák előbb-utóbb mindenkinek eljönnek az életében, csak van, aki már menet közben oldott meg belőle, már menet közben elkezdett csatlakozni a felsőbb énjéhez, és van egyfajta rutinja abban, hogy hogyan tudja meghallgatni. Van, aki meg a végére, az élete végére hagyja, tehát az 50-es éveire, mert addig bele volt ragadva az anyagba, és bizony elérkezünk az életünknek egy szakaszán oda, hogy na most már tovább nem lehet, most már muszáj együttműködni a felsőbb énnek és az egónak, és úgy látom, hogy ő most éppen ezzel küzd. Úgyhogy erről nem beszél, lehet, hogy nem is tud róla, csak azt éli meg, hogy semmi nem megy, semmi nem működik, semmi nem jó,
és például lehet, hogy ezt rád, vagy a családjára, vagy valaki másra kiprojektálja, kivetíti, és rajtuk tölti ki adott esetben a haragját, a dühét, a tehetetlenségét, ez is előfordulhat, és ha megint azt mondom, hogy ennek a kirakásnak az is az értelme, hogyha veled valami hasonlók vannak, vagy úgy érzed, hogy ilyen előfordul, akkor lehet, hogy ezt érdemes úgy meghallgatni újra, hogy talán itt találsz benne egy-egy mondatot, ami túl segít, vagy átsegít azon a helyzeten, amiben vagy. Hát köszönöm szépen, hogy itt voltál, és megnézted. Köszönöm a kommenteket, nagyon-nagyon jó olvasni őket. Kíváncsi vagyok, hogy ti hogy vagytok ezzel a belső bölcsességetekkel, mennyire szoktatok hallgatni erre a hangra, vagy csak ti is azt tapasztaljátok, mint régen én, hogy persze az első megérzés az jó lett volna, és aztán sosem hallgattam rá, vagy nagyon ritkán, és voltak ilyen időszakok, tehát lehet, hogy nálatok is előfordul ez, szívesen olvasok róla, és köszönöm a lájkot és a feliratkozást, és egyébként pedig a leírásban találtok mindenféle érdekes dolgot, például az egyéni kivetésekről, a lehetőségekről, blogbejegyzésről és mindenről, ami segít abban, hogy rátaláljátok a saját főpapnői minőségetekre, mert ez a lényeg, ő fog majd segíteni túllépni, és ő az, aki amikor már együtt tud dolgozni az egóval, akkor azért mégiscsak úgy éljük meg az életet, meg én legalábbis, hogy milyen szép minden. Még akkor is, ha néha ilyen hétköznapi nehézségek vannak, de az összességében jó dolgokat látom meg. Úgyhogy köszönöm nektek, hogy itt vagytok, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!